Tájföldi horgásztúrám egyik nem titkolt szándéka a újonnan készített és újonnan forgalombozott Fujitsu márka nevű botoknak a bemutatása, tesztelése, ugyanúgy a hozzá kapcsolódó orsóknak a bemutatása, tesztelése is. A botok annyira újak, hogy az ősz folyamán még nem voltak nálam raktáron, az ősz folyamán még nem tudtam őket tesztelni, és szeretném őket bemutatni. A pergetés szerelmeseinek egy olyan kitűnő minőségű botot ajánlok, amelyet szerintem a piacon máshol nem tudnak megvásárolni. A kezemben egy 20-90 g-os dobosúlyú botot mutatok, rendkívül karcsú bot, megfelelő falvastagsággal, végig parafa nyéllel, ébenfa fogantyúval, kontraanyás orsórögzítéssel, díszelemekkel ellátott bot, szép felirattal, keresztszövéssel, és egy lényeges eleme még, eredeti Fujitsu gyűrűkkel szerelve végig, a Fujitsu által tervezett módon gyűrűzve, tehát a gyűrűosztásokat a Fujitsu cég tervezte meg ehhez a bothoz. Ugyanígy megemlíteném az orsót, amely ugyan már nyár óta forgalomban van, egy teljesen fémházas, fullfémházas, ennek megfelelő súlyú, egy nagyon egyszerű belsejű, de nagyon megbízható belsejű orsó, erős szerkezettel, 10 golyós csapággyal. Ezt a felszerelést fogom itt önöknek bemutatni teszthorgászat közben. A bot tesztjét ugyan pergető bot, nem igazán a klasszikus pergető módszerre fogom bemutatni, de gondolom nem is elsősorban az a lényeg. Bemutatom a dobási képességeit a botnak, illetve fárasztás közben a bot karakterisztikáját, teherbírását. A mekongi harcsára való horgászatnál, a nálunk busa horgászatnál használt módszert használom. Ehhez van egy etetőkosár, amelyre egy nagyon finom szemcsés, nagyon felhős etetőanyagot gyúrok rá. Ez, amit itt a kezemben tartunk, ez kb. 250 g-nyi etetőanyag. A horgot beletűzzük, a vízbe érve ez az etetőanyag elkezd omlani le a kosárról, és ezek a mekongi harcsák oda ülnek köré, szedik össze a szemcséget, közben beszürcsölik a horgot. És megpróbálok egy ilyen harcsa fárasztást bemutatni teljes egészében. Tehát nézzük. Körülbelül távolságban horgászni fogok egy olyan 50 méter. Még megemlíteni, hogy a felszerelés Sphonogynor, nagyon kemény szájú halak, egy 30-as Sphonogynor van az orsón. És hát akkor nézzük a dobást. A vízre érve lassan áll be, csúszó-úszó, és már le is ütköztettem az úszót, és már körülötte is vannak a harcsák. És akkor, ahogy ígértem, most megmutatom fárasztás közben a botot. Ott egy kapásom, és hát egy rendesebb mekongi harcsa küzd a végén, mint ahogy látszik is. Az orsó féke olyan határesetre van állítva, amelyet a kezemmel feszítek időnként, hogy ne tudja teljesen szabadon húzkodni. Tehát, igen, egy kicsit előrébb fogom. Kemény erőfeszítés egy ilyen jó szágot. Hát ez körülbelül így szalad vele. Időnként még a teljesen lefogott féket is kitépi a kezemből. Időnként egy kicsit odaégetve az ujjamat. A fárasztás első percei még. Közelítünk, eddig csak annyit csinált, hogy elszaladt egy 20 métert még. És látjuk, elég rendesen küzd. Még nem tudom mekkora, de lassan talán meglátom első körben. A maximumot kapja botorsó. Amikor így lefogom, az is elindul a harcsa, azért rendeset ráhúz a botra, amelyik egyébként egy 20-90 g-os dobósúlyú bot. Igen, hát egy a 20 körüli a hal.
Ez oké. Ez is segít a szákolásban. Nagyon óvatosan, nagyon gyorsan kell bánni a hallal. Megmutatom a halat, és már tesszük is vissza. Tehát egy olyan 20 körüli, 18 körüli megkongi harcsát sikerült fognom a bottal. Ez oké. Gyorsan visszadom, mert vérzik. Jó van. Tehát ezt tudja a bot első körben. Mindenkinek, aki ilyen botra tesz szert, hasonló sikereket kívánok.